Sziasztok, kedves nézőink! Ma? Mondjad, én már folytatom. Szóval ma Discovery és Defender tesztet fogunk végrehajtani. Két Jeepó van itt. Igen. Itt vannak a tulajdonosok is, őket fogjuk most megkérdezni arról, hogy szerintük így látatlanba a teszt milyen végkimenettel fog zárulni. Két teljesen különböző dologról beszélünk, igaz, hogy mind a kettő Land Rover, de az egyik az egy igazi munkagép, amit igaziból arra teremtettek 1948-ban, hogy ezt a márkát ugye segítse az embereket a munkájukban. A másik, A Discovery pedig egy a Discovery, így is van, tehát a Discovery 1990-ben egy feleségnek, azaz, hogy a nagy családnak teremtették meg, tehát 90-ben egy igazi családi autó lett. Mivel a Land Rover márkanév ugye kötelez valamilyen szinten egy nagyon profi terepjáró képességekkel bírjon az autó, ezért a Discovery-t is felvértezték nagyon jó terepjáró képességekkel, viszont bent sokkal kényelmesebb. Igaziból azt a fejlődést láthatjuk a két autóban, ami a gépjárműiparban történt. Tehát azok az elektronikai berendezések, amelyek úgynevezett vezetéstámogató, vezetéssegítő eszközöknek neveznek a gépjárműiparban, ebben az autóban mind benne van. Ebben az autóban nincs semmi. Ez igaziból egy kőegyszerű, mint a fakarika, tiszta mechanika benne minden. Ki fog jönni nagyon jól, én azt gondolom ezen a teszten, az a pozitív dolog, azt kell, hogy mondjam, ami az elektronikának a javára hat. Tehát ez az autó a maga elektronikai berendezéseivel ezen a pályán én azt gondolom, hogy a teljesítményében nem fog alul maradni, sőt, igen, kiegyenlítő lesz a Defenderhez. Ez csak így finoman pecslem, aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz a vége. Ne fékezz ennyire! Engedd el, ne fékezz ennyire! Ez az, nem baj. Menjél tovább, jó, állj, fék, nyugodtan, tükröt, így, nézd a tükröt, és próbálj meg egyenesen menni. Most nyom neki, egyenesen. Figyelj, nyomjad, ne állj meg. Yes! I flick the switch on the generator so I can turn you on. Yeah, that's the only thing you talk about. You gotta let me know. You gotta let me know. Nyomhatom a gázt? Mindentől már nyomhatod a gázt? Aha, egyenesen akkor. Állj, fék. Na gyerekek, Mi lett a végeredmény? Vagyis ugye nem a teszteljük a végeredmény. két autót, a Discovery, Defender. Most az 50%-os emelkedőn teszteltük őket, hogy mennyi idő alatt megy le, és mennyi idő alatt tudunk visszatolatni vele. A Defendernek az ideje, tippelj mennyi lett? Fogalmam sincs. Szerinted melyik lett a sikeresebb, a Defender Biztos, vagy a hogy a Discovery. Szebb a Gondolod? fényezése, Jó. igen. Jó. A Defendernek 22,96 másodperc volt. 22,96 másodperc. A Discoveryhez képest szerinted mennyi? Nem tudom, de fogadok veled egy 5000-esbe, hogy a Defender gyorsabb volt. Na, fogadunk? Nem. A Discovery 46,96 alatt csinálta meg ezt, amíg Igen. a Defenderrel 22,96 alatt lehetett. Tehát iszonyatos a különbség. Ahhoz képest, Ez én hibámban nyomhattam volna a gázt jobban. de nem tudod nyomni, ez a Nem, lényeg. nem. Nem, mert ugye a lejtmenetvezérlő meg minden megfogta az egésznek a De történetét. kiiktattam. Kiiktatta? Aha. Aha. Leúztam az ekut. Yeah, it must have been worth it, 'cause I had nothing left to show. How you put my leg in your hand when you open up your heart and your soul. Take my love and never go. Yeah, open up your heart and your soul. 'Cause if you're looking for something to love, you gotta
Óvatosan vissza a gáz, ez az. Ez az. És mehetünk tovább. Így van, nagyon jó. Van az autóban egy elektronik, ami szépen megemeli, hogy ne érjen le az alja. És ez 50-60 fölött szépen visszamegy, azért a nagy sebessége menjünk, ugye nem maradjon magasan az autó. Most muszáj volt most itt 100-ról visszalassítom. I flick the switch on the generator so I can turn you on. Yeah, that's the only thing you talk about. You gotta let me know. Nyomjad, ne vedd el a gázt, kuszungot ne nyomd ki. Nyomjad. És vissza, most hagyj, ne vedd el a gázt, ne vedd el. Open up your heart and your soul. Take my love and never grow. Yeah. Open up your heart and your soul. 'Cause if you're looking for something to love, you gotta let me know. Open up your heart and your soul. Ide van, bazd. Nem beragad. You better get to know your offering before you pack that toy. You own the Mi lock. történt veletek? Sorult a váltó. Krisztián kezebe sorult a váltógomb, és nem tudom mi közé. Gyanúsak vagytok, nekem nagyon mosolyog Gergő. Out of control. It must have been worth it, 'cause I had nothing left to show. How you put my life in your hand when you open up your heart and your soul. Take my love and never grow. Yeah. Végére értünk a mai Discovery meg Defender tesztünknek. Igen. Látjátok, az autókat eléggé sárosak, úgyhogy kipróbáltuk őket minden körülmények között. Ugye volt egy kis challenge-ünk, volt az 50%-os silatófal. Ugye ott a Defender elverte a Discovery-t 22 másodperc a 46-hoz képest. Elég durva. Aztán általában a Defender az mindig jobb volt, mert ugye nézed, a Gletscher-en 32 másodperc alatt ment le, a Discovery még 47. Hát igen, nyilván van különbség a két autó között, ez nem is volt meglepő. De aztán kipróbáltuk terepen. Mentünk itt egy nagy kört. Terapeuta. Igen. Hát ott is a Defender nyert. Igen, 7 perc, 9 másodperc alatt mentem én körbe, te meg 8 perc, 45 másodperc alatt mentél körbe. Így van. Szóval a verdiktünk az, hogy ha minden napra szeretnék autót, mind a kettő jó lenne. Nekem legalábbis. Hát, hogyha van 24 millió, mert viheted is, ugyanis kb. Ennyibe kerül. Ezt nyilván meg lehet kapni olcsóbban is, de hogyha terepre használja az ember, akkor mindenképp ez az optimális választás. Meg romantikusabb. Romantikusabb, így van. Igen. Ő pedig, hát ő is elmegy, mind a két autó rászolgált a Land Rover névre, azt gondolom. Viszont ez már olyan kényelmi extrákkal van felszerelve, ami azért tényleg a mindennapos használatra. Még ez inkább egy hobbi autó, azt tudom mondani. Nem? Szerintem fasság. Miért? Szerintem mind a kettő jó, de ez tényleg jobb. Élvezetesebb vezetni, tehát jobb az egész, jobban érzékeled. Ez egy olyan, nyilván, persze. gombokat nyomogattál, és akkor Számítógép. csinálja helyetted az Ez egy egészet. szuper számítógép az utakra. Nekem ez jobban megy. Jó, akkor menjünk Köszönjük, velük el. hogy megnéztetek Igen, minket. szeretünk titeket.